Szeretettel köszöntök tehát mindenkit. Ma 1848 márciusára, illetve a szabadságharcra fogunk emlékezni. És elég rendhagyó módon szeretném bemutatni, akik szerepelnek. Először is van egy kis gitáros szekció, akikkel az éven kezdtünk gitározni, Szabados Kitti, Jóna Máté és Kovács Esztián hanga, de régi zenészek közül fog nekünk segítségünkre lenni és játszani gitáron, Meixner Nagy Handa és Varholy Vince. A háttérben köszönjük a segítségét Attila bácsinak, Leventének és Nagy Bence 12. osztályos tanulónak, illetve itt van az énekar. Az énekarban kiemelt szerepet szeretnék szánni azoknak, akik most utoljára vannak velünk, például most Tóth Anna, aki 12-es és most utoljára szerepel velünk, illetve voltak lelkes tanulók a 12. B-osztályból, akiknek nagy hálával tartozom, és reméljük, hogy emlékként megmarad nekik az, hogy utoljára még együtt tudtunk szerepelni. Mögöttem itt majd érdemes lenne majd nézni a kivetítést, mert itt pontosan meg lesz jelenítve, hogy mit adunk elő, de az első műsorszámnak a táncosai nem kerültek fel, ezért szeretném őket megemlíteni név szerint. Béres Emma, Menyhért Emma, Vaszili Léna, Szenci Lilla, Kecskés Kornél és Lukács Levente Bence fognak táncolni nekünk, és Petőfi szerepében Istvánfi Márton lesz, azért emelem még pluszba őt ki, mert hogy tudjátok követni az eseményt, hogy Petőfi írt egy naplót, és az ő naplója szerint fogunk egy kicsit betekinteni az eseményekbe, utána verseket és dalokat fogunk hallani, ami a szokványtól azért ér el, a szokásos dolgoktól, hogy nem részletezzük minden pontjába a 48-as eseményeket, hanem inkább a hangulatát szeretnénk nektek átadni. És a legfőbb célom az lett volna ezzel, ahogy összeállítottam ezt a műsort, hogy a szunnyadó hazaérzésnek a hazaszeretett érzést felkeltsem bennetek. Tehát sokszor beszélek osztályokban, óráim kapcsán arról, hogy a hazával milyen a fiatalságnak a viszonya, és szomorúan tapasztalom, hogy elég lehangoló, ezért szeretném azt elérni ezzel a műsorral is, meg talán emlékként megmarad, de különösen a végzősökben, hogy itthon vagyunk, ez a hazánk, és szeretnünk kell. Tehát ezt szeretnénk végül is elmondani ezzel. Ha ez sikerül megvalósulni, és a szíveteikben is egy kis szikraként ott lobban fel, akkor ezek a hősök, akik meghaltak, és szenvedtek ebben az időszakban, nagy valószínűséggel, akkor ők is fentről mosolyogva néznek le ránk. Is
szülőhazám itt, e lángoktól ölelt kis ország. Messze ringó gyerekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyöngé ága. S remélem, testem is majd e földbe süpped el. Itthon vagyok. Itthon vagyok. Üdvözlégy születésed napján, magyar szabadság! Először is én üdvözellek, ki imádkoztam és küzdöttem éretted. Üdvözöllek oly magas örömmel, amilyen mély volt fájdalmam, midőn nélkülöztünk tégedet. Ó szabadságunk, édes kedves újszülött, légy hosszú életű a földön, élj addig, amíg csak él egy magyar. Vannak napok, melyek nem szállnak el, de az idők végig megmaradnak. Mint csillagok ragyognak boldogan, s fényt szólnak minden születő tavasznak. Valamikor szép tüzes napok voltak, most enyhe és derűs fényre ragyognak. Ilyen nap volt az, melynek fordulója, ibolyáit ma a szívünkbe szórja. Ó, akkor, egykor, ifjú jókai és lángoló Petőfi szavaz enged. Kokárda renget és zászló lobogott. A költő kérdett és felett a nemzet. Ha nem tört el bilincset, s börtönajtót lejkeste meg, de munkadat javaslod. Szépség, igazság, lassan megy előre, egy szebb, igazabb, boldogabb jövőbe. De azért lelkünk húsan visszanéz, és emlékezve mámoros lesz tőle. Tűnt március nagynapja, szép tavasz, mely fölrázta a szúnyadó erőnket, mely új tavaszok napját égre hozta, mely új remények ibolyáját fontat. Ó nagy nap, szép nap, légy örökre áldott, hoz mindig új fényt, új dalt, új virágot. Petőfi él, de nem mint hiszitek, nem mint vágyat tekintetű öreg. A korarcára nem festett redőt, fehér hajjal ne képzeljétek őt. Fejét fennhordja most is, szeme fényes, oly fiatal, még csak 26 éves. Petőfi él, de nem volt soha rab. Ne higgyétek, nem hord ő láncokat. Kard van kezében, ajkán harci dal. Előre száguld, mint a bősz vihar, és túlharsogja az ágyuk moralját. Szent himnusza egy szó, világszabadság. Petőfi él, lánglelke fennviraszt. Vénség, halál sohasem érik azt. Lázas szívével, ifjan, szabadon él és fog élni, édes magyarom. Lesz trónok és országok pusztulása, de az ő sírja mégse lesz megásva.
óta csak nem kirekesztőleges olvasmányom, reggeli és esteli imádságom, mindennapi kenyerem a francia forradalomnak története, a világnak ez új evangéliuma, melyben az emberiség második megváltója a szabadság hirdeti igéi. Minden szavát, minden betűjét szívembe véstem, és ott benn a holtbetűk megelevenedtek, és az élethez jutottaknak szűk lett a hely, és tomboltak, őrjöntek bennem. A tűzokárdóhegy közepébe kellene tollamat mártanom, hogy napjaim gyötrelmeit leírhassam. Magamba zárkóztam, mint elzárkózik tornyába a csillagász, és a földről az égbe vetettem szemeimet, a jövőbe. Egyszerre leszakadt az ég a földre, jelenné lett a jövendő. A forradalom kitört Olaszországban. Egy Pestről távol eső megyébe utaztam, és ott egy fogadóban lepte, rohanta meg egy hír szívemet, fejemet, lelkemet, idegeimet. Vive la République! Kiálték föl, aztán némán merően álltam, de égve, mint egy lángoszlop. Nyakra főre siettem a fővárosba, reszketve, lélegzet nélkül értem haza. Általános volt a lelkesedés, de még semmi sem történt. Testvér, ünnepre serkent tűzimádó, áldozni völgyben nem megyek veled. Úgyis hiába volna törpetűzén idézni 100 esztendő szellemet. A hegyre jöjj! Öles mágiát rakunk a legmagasabb szírt szélmart fokán. Legyen lángot lobbantó áldozásunk barlangrakóké, Zordon és Pogány. Babonaszóval ott idézzük őt meg. Lázak királya, tűzfejdelem, míg lángövezte óriás alakja, örvényű szikratáncban megjelen. Nagyot lélegzettem, mint a búvár, midőn a víz alól fölmerül. A forradalom lángja becsapott Németországba, egyre tovább harapózott, végre Bécset is fölgyújtotta. Bécset! És mi folytás lelkesedtünk ugyan, de nem mozdultunk. Kemény szél fúj, lángra kap a szikra, vigyázzatok a házaitokra. Hát, amire a nap leanyatlik, tűzben állom majd tetőtől talpig. Édes hazám, régi magyar nemzet, alszik-e csak a vitézség benned, hogy apáink halálával elhalt? Illik-e még oldaladra akar? Magyar nemzet, rád kiről a sor, lészre megint mi voltál egykor. Oly hatalmas harcos, ki személyvele jobban ölt, mint mások között. A világot védtük hajdanában, a tatár és a török világban. Vajon most, ha eljön a nagy munka, megbírjuk-e védni mi magunkat? Ó, magyarok istene, adj elit, ha a kenyertörés elközelít, hogy az égben uralkodóan még te, a magad és néped dicsőségét. Én nem voltam jelen az ellenzéki körgyűlésén. Akkor este Jókai mondta el eredményét, vagyis eredménytelenségét nagy keserűséggel és teljes leveltséggel. Hallatára magam is elkeseredtem, de el nem csüggedtem. Az én nagy részét évben töltöttem feleségemmel együtt, bátor, lelkesítő, imádott kis feleségemmel együtt, ki mindig buzdítólag áll gondolataim, terveim előtt, mint a hadsereg előtt a magasra emelt zászló. Azon tanácskoztunk, mit kell tenni, mert az határozottan állt előttünk, hogy tenni kell, és mindjárt holnap. Hát, ha holnap után már késő lesz. E gondolatokkal aludtam el. Korán reggel az ifjak kávéházába siettem,
Az úton Vasvári Pállal találkoztam, mondtam neki, hogy menjen Jókaihoz, és ott várjanak meg együtt engemet. Sötét a város, ráfeküdt az ég. Más tájakon kalandoz a hold, és a csillagok behunyták a rendszemeiket. Olyan fekete a világ, mint a kibérlet lelkiismeret. Egyetlen egy kicsiny fény csillámlykott fönn a magasban, vágyattan és haldokolva, mint a beteg merengőnek szeme, mint a végső remény. Padlásszobának halvány mécse az. Kivérasztott a mécs világa mellett. Kivérasztott fenn a magasban. Két testvér, a nyomor és az erény. Egy ifjú férfi, a családapa az asztalnál sötét homlokkal ül. Tán e homlokról árad a ború, mely a szobát betölti. E homlok egy egész könyv, amiben a földnek minden gondja van leírva. E homlok egy kép, melyre millió élet ínsége és fájdalma van lefestve. De ott alatta a sötét homloknak két fényes szem ragyog, mint két bolyongó üstökös, mely nem fél senkitől, és melytől mindenki fél. Tekintete egyre messzebb, egyre magasabbra száll, míg elvészott a végtelenben, mint a felhő között a sas. Hazamenvén előadtam szándékomat a sajtó rögtöni felszabadításáról. Lelkesedéssel és a sors iránti bizalommal mentünk vissza a kávéházba, mely már tele volt ifjakkal. Jókai a proklamációt olvasta fel, én nemzeti dalomat szavaltam el. Mind a kettő riadó tetszéssel fogadtatott. A kávéházban azon határoztunk, hogy sorra járjuk az egyetemi ifjúságot, és majd teljes erővel kezdjük meg a nagy munkát. Először az orvosokhoz mentünk. Szakadt az eső, amint az utcára léptünk, és egész késő estig tartott, de a lelkesedés olyan, mint a görög tűz. A víz nem oldhatja el. Landerel nyomdája legközelebb volt hozzánk, oda mentünk. Jókai, Vasvári, Bidacsot és engem neveztek ki küldötteknek, hogy a sajtót lefoglaljuk. Mi megtettük azt a nép nevében, és a 12 pontot és a nemzeti dalt rögtön nyomni kezdték. Budára, Budára, a helytartó tanácshoz, nyitassuk meg Táncsics börtönét, Budára! Ezek voltak a nép leginkább és legtöbbször hallható kiáltásai. A választmány legalább 20 000 ember kíséretében fölment Budára a helytartó tanácshoz, és előadta kívánatait. Ez volt március 15-e. Eredményei olyanok, melyek a napot örökké emlékezetessé teszik a magyar történetben. Annyi minden
Eredj, ha tudsz. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha gondolod, hogy valahol, bárhol a nagyvilágon könnyebb lesz majd a sorsod hordani. Eredj! Szállj, mint a fecske délnek, vagy északnak, mint a viharmadár. Magasából a mérhetetlenítnek kímleld a pontot, hol fészekrakó vágyait kivontod. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha ittelen hiszed, a hontalanságodat nem keserűbb, mint idebent. Eredj, ha azt hiszed, hogy odakünn a nagyvilágban nem átsol a lelkedből az érző élő fából az emlékezés új keresztekre. A lelked csillapuló viharának észrevétlen ezer új hangja támad. Süvíj, sikord, az emlékezés keresztfájra téged feszít a honvágy és a bánat. Eredj hát, ha nem hiszed. Ha majd úgy látod, hogy minden elveszett, inkább semmit itt hordani a jármat. Szóld a szelekbe minden régi álmod. Ha úgy látod, minden elveszett, menj őserdőkön, tengereken túlra. Ajánlít fel két munkás kezed. Menj hátra teheted! Én itthon maradok. Károkban és sötéten, mint téli varjú száraz jegenyén. Még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok, de itthon maradok. Leszek szú az őrlőfában, leszek az alja felhajtott kupában, az idegen vérben leszek a méreg, mi az már láz, lappangó út féreg. Itthon maradok. Akarok lenni halálharang, mely temed bár halófülekbe eseng és lázik, visszavenni a még. Akarok lenni a gyújtózsinór, a kanóz része, a lángra lobbant fér, mely titkon húzik 10-100 évekig hamuban ében, míg a keservek lőkorához ér, és akkor... Még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok, de addig varjú a száraz jegenyén, én itthon maradok.
Thank you.